Sziasztok! Ma egy kicsit más téma van. Ma 3D nyomtatós téma lesz, pontosabban egy kicsomagolós, beüzemelős videó. Ő lesz az, ez egy Anycubic Cobra S1 kombó. Ez a kicsomagolás ugyan nem került videóra, de ez már a második lesz. Sajnos, de ugyanakkor jó is. Elsőre ugyanis május elején egy Cobra 3 kombót szereztem be, ami meg volt átkozva. Eleve úgy érkezett, hogy törött alkatrészekkel, nem lehetett beüzemelni, kb. Egy-két hetet kellett várni, mire megérkeztek az alkatrészek. Egyébként a Geekbuying-tól szereztem be. Az ügyfélszolgálat utánértékesítés nagyon segítőkész volt, úgyhogy semmi gond volt. Leegyeztettem velük, hogy én meg tudom csinálni az alkatrészeknek a cseréjét. Elküldték, de hát ez 2 hétbe telt. Utána a nyomtató rendben működött, szépen dolgozott, de 2 hónap után fogta magát és meghalt. Ismét következett az ügyfélszolgálatos egyeztetés, továbbra is nagyon kedvesek, aranyosak voltak. A hibakód, amit írt a nyomtató, az alapján vagy a nyomtatófej kábele, vagy a nyomtatófejnek a vezérlőpanele hibásodott meg. Ezt mind a kettőt elküldték, itt is leegyeztettem velük előre, hogy a cseréket meg fogom tudni csinálni én. Megérkeztek az alkatrészek nagyjából ismételten egy 2 hét után, mert az egyik az Németországból jött, a panel, a kábel pedig Kínából, arra kellett várni hosszabban egyébként. Kicseréltem őket, és kiderült, hogy a hiba továbbra is fennáll, tehát a nyomtatónak a fő panelje, alaplapja hibásodott meg. Ekkor az ügyfélszolgálat megkérdezte, hogy ki akarom esetleg cserélni ezt is, vagy kicseréljék az egész nyomtatót. Én a nyomtató cserét választottam, sőt egy olyan variációval, hogy akkor már nem egy másik Cobra 3 kombóra cserélném ki, hanem már lassan jön ki a Cobra 3 V2-es verzió, ami már egy továbbfejlesztett darab, vagy pedig egy S1 kombóra, természetesen hát értékegyeztetéssel, egész jó ajánlatot adtak, úgyhogy akkor ráfizettem és lett belőle az S1 kombó, úgyhogy ennek a kicsomagolása következik most. Na, hát akkor vágjuk fel a dobozt. Először is reméljük, hogy ez nem sérült. Egyébként az előző nyomtató az úgy volt sérülve, hogy a Z-tengelynek a tartó része, vagy hát az ellenmenete, az egy műanyagból készült alkatrész, az volt eltörve, és hát úgy volt eltörve, hogy hiányoztak belőle darabok. Viszont a csomagoláson belül nem voltak meg ezek a darabok, tehát ebből egyértelmű volt, hogy nem a szállítók törték el, nem megfelelő kezelés miatt, hanem már valahogy a gyárba így került bele a dobozba, sajnos. Na, hát ez egy szép nagy darab, 25,5 kg elvileg. Lássuk, hogy mi van itt, megpróbálom egybe kihúzni. Na. Mindjárt vannak ilyen sarokvédők. Így szokták csinálni. Inkább kiveszem még ezeket az alkatrészeket. Ennyivel is könnyű, itt mindjárt van egy használati utasítás, illetve egy imbuszkulcskészlet. No, és lássuk, kibírom-e venni. Lábbal szorítom a dobozt, és húzom a fóliát. Na, sikerült. Úgyhogy itt a kicsike. Na, lesz belőle hulladék bőven, de gondosan elteszem ismét, tanulva az előzőekből. Na, most már fenn az asztalon. Próbálom kivenni az alsó részből is. Egyébként ez kevésbé tűnik bonyolultnak ez a csomagolás, mint a Cobra 3-asé.
az mondjuk egy asztalmozgatós zárt nyomtató, ez pedig ugye, mint láthatjuk, illetve egy nyitott nyomtató, ez pedig, mint ahogy láthatjuk, ez egy zárt nyomtató. Jó. Hát ez itt ugyanúgy másiknak a helyén gyönyörűen el fog férni. Fóliaborítások vannak rajta. Hát annyi ugye van ezzel, hogy ennek a ajtaja, teteje az nem üvegből van, hanem műanyag. Emiatt egy kicsit sérülékenyebb, illetve jobban karcolódik, de mindegy, nem olyan nagy probléma ez. Tetején van a kis kijelzője, állítható ugye, és először is ki kéne belőle venni a kombó egységet, ami a színcserélője, mert ugye ez alapból 4 színt tud lekezelni, 2 darab ilyen észegységgel 8-at összesen. Ő automatán tudja a színeket cserélgetni, tehát itt már színes nyomtatásról beszélünk, és magában a szeletelő szoftverbe állítható be, hogy hova milyen színnel nyomtasson, és ő ezt automatikusan elvégzi, már nem kell leállítani, nem kell variálni vele semmit. A V3-as, illetve a Cobra 3-asnál láttam, hogy ez egyébként nagyon szépen, nagyon jól működik. Természetesen rengeteg plusz anyag felhasználásával, mert a tisztítások miatt kell, ugye fejből ki kell nyomja az előző színeket, hogy ne keveredjenek össze és ne legyen csúnya nyomtatás. De hát ez a technológiából eredően ez így van, ezt el kell fogadni. Most először is ki kell belőle venni az észegységet. Ez fölnyitandó a teteje, illetve leveendő, mert nem is nyitós, hanem levevős. Jó. Na hát, még nem is tudom, hogy hogyan. Először is, ki kell nyitni ezt. Ugyanígy zacskós megoldással van benne, nagyon okosan, ügyesen ki van találva egyébként a csomagolás, hogy nem külön doboz, nem 3-szor akkora doboz. Van annyit szépen benne. Hopp, előbb, ja tényleg itt még az elejében 2 darab csavart, itt a piros nyilak mutatják, ezeket el kell távolítani. Első körben. Egyszer. És immáron 2-szer. Most már ki kéne jönnie. Igen, így van. Ki is jött. Hát ő itt a úgynevezett észegység, ez a színcserélő, ebbe a dobozkába kell behelyezni a filamenttekercseket. Úgy látom, ez már egy valami továbbfejlesztett verzió, vagy az enyém nem volt valami rendben, mert nekem nem voltak benne ezek a elhatároló részek. És akkor ugye ide teszegeti be az ember a tekercset. Ez egyébként egyben egy filament szárító is. Nagyon jól működik. Egy csomó mindenki itt szokta mondani, hogy jaj, de hangos, hogy recseg, ropog, meg mit tudom én. Én ezt nem tapasztaltam, nem volt ez nagyon hangos, teljesen jól működött. Egyébként itt is egy ilyen nagyon jó kivételi, hogy kell kiszedni, ilyen kis leírás van hozzá. Hát még van vele dolog, azt mondja, hogy ezt is ki kell majd venni belőle, hát ez semmi, igazából semmi más célja nincs, vagy dolga ennek az egységnek, mint az észt tartotta a helyén, úgyhogy ez gyakorlatilag megy bele a dobozba, a csomagolásba. És akkor mindjárt itt, amit látok hirtelen, itt van például ugye a nyomtató fej, ezen még van egy papír borítás, ez is most már lejött.
Itt van benne egy dobozka, amiben hát különböző alkatrészek vannak, illetve az USB pendrive hozzá. Itt van a fej, ezen a 4 lukocskán lehet majd bevinni a 4 darab különböző filamentet be a gépbe. Ezt mondja, hogy innen. Ez is. Illetve, hopp, itt van még ez is. Jó. Na, hát benn van még 5 darab csavar, amiket ki kell csavarozzak. Ezeket is szépen megpróbálom megmutatni. Na hát ott vannak a piros nyíllal jelölt csavarkák, azokat kell még kicsavaroznom. Na, akkor lássunk neki. Ide adok egy kis fényt, hogy lássak is. Hú, de nem áll ez kézre. Na most már mozog azért ez a tálcácska. Jó. És akkor az utolsó elvileg. Mondhatni, hogy ez az a csavar, amit kerestem az eleje óta. De végre meg lett. Jó. Na, sikerült kivenni. De közben följött ez is, de mindegy. Csavarok ki. Egy még benn maradt, az begurult alá, de mindegy, ezt majd felemelem a tálcát, és akkor egyébként ez is szépen vannak rajta a bevágások és az ellendarabjai ott, pontosan pozícionálva lehet a helyére tenni, nincs elmozdulás, úgyhogy jó ki van ez is találva. Na, hát elméletileg akkor a kiszedegetéssel meg lennék, vagy mifene. Hát most a gép hátulja van soron, ide kell felszerelni néhány dolgot, például a filament tartót, hogyha egy-egy tekercset használna, vagy tenne fel az ember rá, az pedig ez. Egyébként mindennek külön csomagolt a csavarjai, szépen feliratozva is vannak, úgyhogy azért komoly cucc ez, nem egy gagyi. Tehát most akkor a tekercs tartó, ami a soros, a leírás szerint szépen azt betartom, és akkor abból nagy probléma nem lehet. Eddig gyakorlatilag a 3 darab imbusz kúsból még csak egyet kellett használnom. Na, ide ezt beteszem, szerintem minden szemből megyek neki a dolognak. Itt a helye. Egyik. Jaj, na ez már annyira nem is lesz így egyszerű, mert mindig a kezem nem fér el. Ezek szépen metrikus csavarok egyébként. Nem észre nélkül meghúzni. Most a filament hub következik. Ennek ugye az a lényege, hogy majd az ész egységből be tud jönni a 4 darab szál, és a gép felé már az aktuálisan kiválasztott 1 darab szál fog menni. És ez itt a helye neki. Ehhez pedig a saját 2 darab kis csavarja. És akkor tegyük azt
Na itt viszont már váltottunk egy méretet. Jó, nem baj se egyébként. Már rosszul teszem, mert hogy így kell. Hát nem egy bonyolult dolog azért, azt remélem látjátok. Mindennek megvan a maga helye. Szépen az a legjobb, betartja az ember a összeszerelési utasítást a megfelelő sorrendbe. Észre meghúzogálni. Jó. És akkor neki itt a kettő közül furán tekeredik, de mindegy. Ez az övé. Eltéveszteni sem lehet. Úgy van kitalálva pont. Most következik az Ace Pro-nak a felhelyezése a tetőre. Én még innen a tetőnek a plexiéről nem vettem le a védőfóliát, hogy ne karcolja össze, mert állítólag eléggé tud karcolódni. Úgyhogy azt még nem nyomtatni fogok majd valamilyen tartót, hogy egyrészt ne kelljen állnon leveszegetni, ha az ember kinyitné a tetejét, másrészt pedig ne karcolja össze feltétlenül, ha nem muszáj. Hát én szerintem itt már ezt bele is nyomom a helyére. Tehát itt fog bemenni magába a gépbe, a fejhez a filamentszál. Most jön az összekötő vezérlőkábel. Hát ezzel sincs nagy gond. Mondjuk itt egy kicsit átgondolhatta volna jobban az Anycubic, hogy ne külön két hálózati táp kelljen neki, hanem ugye valahogy összeköttetésből, hogy egymást ellátnák árammal, de hát most legyen ez a legnagyobb probléma. Ja, jó, már most nem jó dugom, de itt sem lehet eltéveszteni. Így pedig így, és egyébként, hogyha és amennyiben lenne, vagy esetleg veszek még egy ilyen egységet, akkor itt ezen a másik csatlakozón lehet majd a másodikhoz hozzá csatlakoztatni, hogy vezérelni tudja a nyomtató mind a kettőt. Most pedig következik a teflon csöveknek a csatlakoztatása. Itt a csomagban még van egy rendkívül kis adag filament. Hát én úgy emlékszem, hogy a Cobra 3-ashoz kicsit többet adtak. Tehát itt 3 egyforma méretű ilyen PTFE cső van. Gyakorlatilag itt össze kell csatlakoztatni ugye a fogadóhubbal az Ace Pro-t. Itt a sorrend az gyakorlatilag teljesen mindegy. Az a lényeg, hogy amikor betárazzuk az Ace Pro-t, akkor tudjuk, hogy melyik szint hanyas slotba tettük, és akkor onnantól kezdve már nincsen gond. Jó, és akkor kezdjük innen. Ehhez már vannak ilyen kis műanyag kék milyen zégergyűrűszerűségek. Itt szükség van rá, ugye, mert amikor erőteljesen tolja az Ace Pro a filamentet, és esetleg még dugulás is van, akkor előfordulhat olyasmi, hogy kitolódik innen a foglalatából, úgy, mint egy bovden olyasmiszerűen. Úgyhogy ezért itt van egy ilyen plusz rögzítő zégergyűrű ezekhez. Na, a többit ide sikerült betolnom alá. Hát én úgy gondolom, hogy látjátok ezt az összeszerelést. Na, ezt majd kereshetem. Nem egy bonyolult. Hál' Istennek meglett szinte a világűrig kilövődött az éger.
És így már mind a 4 a helyén. Én egyébként itt a nyomtatónak a tetején egyelőre ezt a védőfóliát, a plexilapon lévő védőfóliát meghagytam, mert így rátéve nem szeretném, hogy feltétlenül rögtön az első napon összekarcolja egyfelől, másfelől fogok nyomtatni hozzá majd lábakat, ami itt a szélére fognak ráülni, és ezáltal normálisan kivehető lesz a teteje, hogyha szükség van rá, mert így állandóan le kéne veszegetni a helyéről az észprót, hogyha ki akarom nyitni a tetejét, szóval ez nem egy annyira túl okosan kitalált rendszer a többi részéhez képest. Hát szerintem én már itt a hálózati kábeleket is fölteszem, hogy ne kelljen állandóan forgatni, mert elszédül szegény a végén, mint a szélkakas. Na hát ezt megoldhatták volna valami közössel, szerintem, de mindegy, hát most ez legyen a legkisebb probléma. Lehető az esetleg lényegesen megdrágította volna a nyomtatót, ha még ilyen nagyon extra dolgokat is beletesznek. Ez legyen a legkevesebb. Jó, na most akkor szerintem visszafordítom, és meglátjuk, hogy hogyan tovább. Na hát és akkor az összeszerelésből tulajdonképpen már csak az van, hogy a aktív szén szűrőt betegyem a helyére. Ez ugyanis, ez a nyomtató, mivel zárt, ez már komolyabb filamentek nyomtatására is alkalmassá teszi, mint ABS, ASA, nylon, stb. Ezek viszont nyomtatás közben már elég sok büdös és leginkább mérgező gázt eregetnek, úgyhogy ezen a szénszűrőn keresztül tud távozni a bent lévő ilyen mérgező anyagok. Időnként ezt értelemszerűen cserélni kell, de így biztosítja, hogy ne legyen probléma. Ez roppant egyszerű, csak egy ilyen kis ablakkal lehet kinyitni, betömködöm a helyére. És visszazár, és kész. Na, közben a 5. csavar is előkerült a mozgatástól. És akkor azt mondja, hogy még azért, ja nem is, hál' Istennek rajta van, tehát már, akkor itt már csak ezek vannak, hogy a fólia eltávolítása fölött. Ja, innen kezdjük meg. Egyszer. És akkor még a kijelző fóliája. Még egyszer. Szerintem egy jóképű kis nyomtató. Elég jól néz ki. A tetején mondom, még meghagytam a fóliát. Azt majd később. Ja, hát és persze, hát még az észről lévő fóliákat is leszedem. Itt belül, ha minden igaz, akkor nincs már semmi más, nincs, úgyhogy maga az összeszerelés ezennel elkészült. Na hát most eljutottunk oda, hogy bekapcsoljuk a gépeket. Na azt mondja, hogy először is bekapcsolom a nyomtatót. Hát mondjuk nem túl szerencsések a főkapcsolók, mert ugye hátul vannak. Neki áramot is, mert anélkül nem fog menni. What the fuck? De. Na. Indul aztán az észt. Ész ugye, mint Anycubic Color Engine. Ez ennyit takar. Na már ott szépen el is indulgatott a jelző. Itt nyelvet választok, English az oké, következő, globális nem Kína, következő,
Wi-Fi szkennel. Na, már is megtalálta, azt mondja, hogy na. Jó, kész. Megpróbál csatlakozni. Az nagyon fontos, hogy csak 2,4 MHz-es hálózatra, egyébként Wi-Fi connected, tud csatlakozni, 5 GHz-esre, illetve kevert csatornára sem tud. Erre oda kell figyelni. Jó. Azt mondja, hogy én most az appot nem töltöm le, mert már ugye az előző nyomtató miatt megvan. Azt írja, hogy helyezzem be az USB portba a pendrive-ot. Jó, behelyeztem. Most fog csinálni mindenféle kalibrációs műveletecskét. Az a baj, hogy oda olyan nagyon nem láttok be. Na, kinyitom inkább tényleg. Hát. Ugye ez egy Core XY rendszerű nyomtató, tehát itt a tálca már nem mozog, csak Z irányba, föl és le. A többi mozgást abszolút a fej végzi. Hát ezzel egy darabig el van. Most itt beszintezi magát a fej. A kalibráció egy része megvan, most jön a rezonancia teszt, hát ez egy ilyen furcsa egy dolog lesz, fejet össze-vissza rázogatni fogja, de hát ez szükséges, hogy lemérje, és utána majd kompenzálni tudja a különböző rezgéseket nyomtatás közben. Felszáll most a kis repülő. Na, úgy néz ki, hogy egyelőre megmaradt a dolog. Nem szállt el. Most szilon irányba is. Azért valószínűleg nem fogja megrázni, mert azt nem tudja. Úgyhogy ezzel még eldolgozgat egy darabig. Na hát a kalibrációt befejezte, és közben már is talált firmware frissítést,
Úgyhogy épp ezt csinálja a nyomtatónál is, illetve az észnél is. Előbb a nyomtatót csinálja, meg utána pedig majd megcsinálja a kombónál is. És akkor most már az észegységnek a firmware frissítése is megtörtént. Manuálisan újra kell indítani. Úgyhogy most már csak ennyi. Most pedig elkövetkezett, hogy betárazom az észegységet. Roppant egyszerű, belekerül a guriga, és megmutatjuk neki, és már húzza is befelé. Szépen kisügyesen. Meg is van, jön a következő. Ezt szint úgy. Mondom, itt sokan szoktak szirénázni, hogy jaj, de hangos ez az ész, hogy kerrek kattog, hogy jú, hű, hű. Hát, ennyi a hangja. Lehet, hogy az övék rossz. Jön a kettes. Hát ez se egy bonyolult. Úgy döntöttem, hogy most a pendrive-on lévő tesztfájlok közül nem fogok nyomtatni, mert időszűkében vagyok, ugye, mint mondtam, ez egy ilyen problémás történet volt ezzel a nyomtatóval, úgyhogy már dolgoznia kellene. Úgyhogy mindjárt a tesztfájl az egy próbadarab lesz, illetve már egy olyan próbadarab lesz, ami effektív munkához kell. Úgyhogy azt fogjátok majd látni, ha elkészült. És majd megmutatom, hogy mihez készült. És akkor be van tárazva, ezennel ez a műveletsor is kész. Szépen így rá lehet zárni, és ennyi. Nos, hát folyamatban az legelső nyomtatás, ez 4 darab gyűrű lesz, majd meg fogom mutatni, hogy ez mire való, mire kell nekem így nagy hirtelen. Úgyhogy már elvileg 4 perc van hátra, itt mutatja a kijelző, 4 perc 36 másodperc. Úgyhogy mindjárt végez. És hát el is készült az első nyomtatás. Itt vannak a gyűrűcskék. Gyönyörűen tapad. Sajnos a Cobra 3-nál jellemző volt az elején még a rosszul tapadás. Ezek viszont nagyon jól sikerültek már így elsőre is. Úgyhogy tök jó. Örülök. És hát, hogy mire valók ezek a gyűrűk? Hát ilyen rúdakupakkokat kell gyártanom Goliath méretű akkukból, és ez nem ipari, hanem elem-méretű, erre volt szükség, és ide közé, illetve a tetejére lesznek ezek a gyűrűk, hogy ne legyenek ott ezek az ugrások, hanem egybe egy folyamatos gyűrű, illetve rúd legyen majd. Úgyhogy ennyi a lényege, csak egy kis segédeszköz, segédanyag. Na hát, ilyen lett a végeredmény, és erre ugye jön majd még zsugorfólia. Így. Na és hát ez a teljes végeredmény. Úgyhogy
ilyesmit is lehet egy ilyen nyomtatóval, nem csak ugye szobrokat. Úgyhogy ez ennyi. A teljesség igénye nélkül ez a videó most ennyi lett volna. Megköszönöm kitartó figyelmeteket. Kérlek, lájkoljatok, nagyon fontos manapság. Osszátok meg, és iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk majd egy következő videóban. Sziasztok!